Bandérium és a Városi Zeneiskola népzene tagozatos diákjainak kíséretével a Kálvária dombra vonultak, ahol megkoszorúzták Percel Mór sírját. Azok a követelések, amelyek 1848-ban éltek, azok mai napig érvényesek. Ilyen a polgári demokrácia, a függetlenség, a sajtószabadság, és lehetne sorolni tovább. Gyakorlatilag mind a 12 pontot újra felsorolhatnánk most 2009-ben. Mindannyian magyarok vagyunk határon innen és túl, és összetartozunk. Nem szabad hagynunk azt, hogy a szétszakítottság érzése uralkodjék el rajtunk, és ezért is van az, hogy évről évre mi úgy emlékezünk meg. A tardoskeddi polgármester, a felvidéki testvért településünk polgármestere mondja a Bonyhádon az ünnepi beszédet, és én pedig, illetve a bonyhádi polgármester Tardoskedden, és örülünk annak, hogy együtt tudunk ünnepelni itt Magyarországon és a határon túl is. Hát én azt hiszem, hogy Magyarországon is ez egy fontos üzenet, hogy összefogjanak az emberek, mert nem egy könnyű időszakban vagyunk, de ugyanúgy a határon túlon és a határon túli magyarságnak is szükség van arra, mert hát minket is elég sok támadás ér, mi is igyekszünk úgy a sorainkat rendezni, hogy ezeket ki tudjuk védeni. Nagy dolognak tartom azt, hogy egy életmunkát úgy ismernek el, hogy az egész város legnagyobb kitüntetését adományozzák. Én nagyon hálás vagyok a Jóistennek, hogy egy olyan kollektívában dolgozhattam, akiknek egy nagyon szép időszaka ez most a Bonyhádi Gimnáziumban. Képviselőként pedig hát a városban egy igazi alkotó, kellemes társasággal lehetek együtt.
A híradó március 15-i különkiadás